Sziasztok, srácok, lányok! Ebben a videóban egy dologról fogunk beszélni, mielőtt még leverem a mikrofont, hogy a tesók hogyan indult, milyen tartalmat gyártanak, és hogyan lesz szerintem a folytatódó csatorna. Meg a külön-külön csatornákra is ki fogok térni, és ja, szerintem kezdjünk is. Na, mindjárt. Először beszélünk a alapcsatornáról. Videók, és itt a legrégebbi. Az első videó trambulin trükkök, alapok, RV Production. Majdnem 1 millió megtekintés 11 évvel ezelőtt. Utána Black White Party. Film. Előzetes zene. Beletekerek nektek. Buzz and the Bean Party. Ennyi elég volt. Régi, szerintem még a Balázs azért mennyi lehet? 13 maximum, sőt, annyi se. Még nem is élve. Na, itt nézzé. Szerintem amúgy... Várjál. Itt mennyi lehet a Balázs, tesó? Szerintem egy ilyen 12-13. Ja. Itt a legfrissebb 25 új mítosz, amit senki nem mert kipróbálni. Sziasztok, tesók! Elérkeztük a 25 mítosz második részéhez, és ma kiderül, hogy a kisebb mi gyorsabb be, vagy? Jó, ebből elég volt. Az attól. What? Jó. És most kitérünk a következő csatornákra. És akkor itt vagyunk Kamillának a csatornáján. Micsoda? Hogy mi? Mindegy. Legrégebb videó. Egy lány élete bemutatkozás. Utána egyből már Black Time fellépésem. Egy lány élete E.L.E. Visszatértem tánc. Én ez 8 év, ez pedig 7 év. Na, kicsit. Sziasztok, én Kamilla vagyok, és ebben a videóban beszeretném mutatni az Na, itt kitérek egy dologra. Kicsit az elején úgy viselkedett, mint egy szége. Akarom. Igen. Kitérünk más videókra. Most a legfrissebb. Megkóstoltam amerikai ízeket, vajon tényleg finomak? Lök. Azzal a probléma, hogy én nagyon-nagyon komolyak leszek most itt a beállítást. Úristen, ez a csókáig nem tudok megszólalni. Na, azért nyugodjál le, Kamilla. Jó. És most annom erre rámegyek. Hogyan legyél szép? Jó, ezt inkább hagyjuk, és folytassuk a Benedek csatornával. Na, itt már is egy dolog feltűnhetett,
hogy mi ez a profilkép. És hogy egyáltalán ez bere, a szeméből nem. De a tetkó, haj, hát itt talán jobb van. Mert szerintem ott a bere, az igaz. Akkor itt is kezdjük. A legrégebbivel. Bemutatkozás. Sziasztok, Benedek vagyok. Benedek vagyok. Ez copyright-ot kapok. És vlogokat szeretnék nektek gyártani. Szóval mi döntöttünk most úgy, hogy csinálunk külön csatornákat és külön vlogokat, és persze a 15. feliratkozókra pedig megváltoztattuk a közös csatornának a nevét. Epic Productions-ról Tesókra. Szóval én beszeretnék mutatkozni, 10. osztályban járok, hajtószószól élek. De ilyeneket miért kell elmondani? Nem sértésnek de még kell mondani, hajtószobaszó mondjuk a mostani videókból kivehető, meg a helyszínekből, de 10. osztályosan kezdted 7 évvel ezelőtt. Nézzük meg a leírás. Ennyi. 2021 kommentek. És a legfrissebb a tényleg olyan, mint a filmekben. Hollywood kiadás, amikor kimennek Amerikába, és ott bujoskáznak 5 helyszínen, és ja, most random rábökök egyre, ez... És átugrik valami, például most is. Balázs! De szövegírás következik. Tényleg nem akarok kopni. Na, és mindjárt. És itt is, hát mondjuk ez nem annyira vészes, már bocsi Benedek. Kamilláé volt a legjobb. És itt a legfrissebb videó, ami nekem is fölkeltette a érdeklődésemet. Amúgy nagyon is néztük meg náluk a sorsokat. Ilyen legrégebbi. Sziasztok! Balázs vagyok itt is. Sziasztok, én Balázs. What the? Sziasztok, én Balázs vagyok. Üdvözlök titeket. Nekem is így kéne kezdeni. 100 000 megtekintés. De minden így. Na oké, ennyiből elég volt, mert bocsi, jaj, mi történt? Melyik amúgy a legnépszerűbbje? 3,5 millió megtekintés. Prank háború első. Paranormal Activity Prank. Tesók. On. Ja. Minden benne van, amúgy. Ha akartak, mindenbe izélhattak innen. De annyi nézem lenne. Ja, igen. És akkor ennyi volt a tesók. Milyen mindegy. Mi a tesók valami. Na, és akkor ennyi lett ez a videó. A tesók valamire még mindig nem jöttem rá, na mindegy. És ja, a tesóknak üzenem, hogy jók. Más nem, hagyjuk a többit. Hát ja, nem tudom mit mondjak többet. Majd nem tudom, lesz komment, akkor írjatok, és nyugodtan nézem, ha lesz.
Már mondtam, hogy lesz, remélem, hogy lesz, mert én akarom kommentet, meg kontentet, ti is kaptok. Úgyhogy hát csak pörögjünk fel. És már készül zene. Klip kell már csak hozzá, úgyhogy szárnyalunk fölfelé, remélem. Mondjuk ez nem arra a csatornára fog felmenni. Mindegy. De még itt is elmondom, iratkozzatok fel a Farkasfiú az igazi csatornára, a nagy csatornán. És ja, hát sziasztok. Ennyi volt ez a mai videó, srácok, lányok. És sziasztok!